Bocsánat, ezt nem nagyon mondtam el szerintem sehol. Mindegy. Szóval történt egy ilyen dolog, ezután az incidens után rá egy-két hétre jött nekem az első pánik rosszul létem, amit fogalmam sem volt, hogy mi az. Olyan durván pánikbeteg lettem, hogy már nem bírtam kimenni az utcára, hanem ittam meg 2 deci bort. Voltak olyan tévések, hogy voltak olyan celebek, akik már arra kötöttek fogadást, hogy a Bauku Éva megélje a következő nyarat. Ott a bébi Évi. Hol van most? Mi történt vele? Neki tönkrement az egész élete. Nem egyszer megkaptam. Bébi Éva, bébi Éva. Ez leszel. De felálltam. Én megélhetési celeb voltam. Ez az Édesélet című műsor, ezzel lapátolni lehetett a pénzt. Én nem akarok többet spoilerezni, nekem ez nem tisztem. Én abban a tudatban tettem ki azt a posztot, hogy én tudtam, hogy az RTL-en a büdös életben nem fogok már szerepelni. 40 éves vagyok, és van ez a dolog, hogy ugye nekem nagy vágyam, hogy legyen egy saját gyermekem, és egyébként már 30 éves koromban bekapcsolt ez az ösztön. Tehát nem volt meg a megfelelő pasi. A Hová tűnt mai vendége Bauku Éva, üdvözlünk, szeretnénk. Sziasztok! Nem izgulni! Nem. Hát már régen szerepeltem, és ez egy kicsit... Na ezért, hogy a Hová tűntben, mert igazából cikkeznek rólad folyamatosan az újságok, hogy milyen bomba alakod van, meg mit tudom én, hol nyaralsz, meg ilyenek, de interjút jó régen nem adtál. Igen, hát ez nem véletlen. Én egy olyan 2-3 évvel ezelőtt elhatároztam azt, hogy... nagyjából, nem mondom azt, hogy teljesen, de megpróbálok hátat fordítani a bulvárnak. Közel 10-11 évet töltöttem el ebben, ez alatt ugye én lettem Magyarország botrány hősnője, és ez nem feltétlenül, ugye tudjátok, hogy pozitív dolog. Hát azért tettél is érte. Én ezt vállalom is, tudom, hogy tettem érte, viszont kellett az én egyéniségem és a karakterem ahhoz, hogy így a tévébe szerepelve én egy kicsit... hogy mondjam nektek, hangosabb legyek, vagy nagyszájúbb legyek, szókimondóbb, őszintébb. Majd erről mesélek, hogy ez hogy alakult így, mert szerintem az egy következő kérdés, de hogy elhatároztam azt, hogy ebből nekem elegem van. Nem érdekelnek a celebek, nem szeretném kiteregetni a magánéletemet. Egyébként az már több éve tartom is, hogy nem teregetem ki akár a párkapcsolataimat se, vagy hogyha nagyon történik velem valami. Nekem ez nem volt túl jó időszak, és őszinte leszek, én megélhetési celeb voltam. Tehát, hogy én tényleg azért vállaltam el minden, bocsánat, hogy így fogalmazok, vagy trest, mert kellett a pénz, és nem volt más munkám, és azt gondoltam, hogy ebből fiatalabb koromban azt gondoltam, hogy ebből majd életem végig el fogok labírozni, de hát ez nyilván nem így lett, és de nem volt jó megélhetés egy idő után? Figyelj! Nagyon sokan azt gondolják, ezt tegyük tisztába. Például a civil emberek nagy része azt gondolja, hogy a celebek azok azért is kapnak pénzt, hogyha egyes napilapoknak akár nyilatkoznak. Ez nem igaz. Ez nem igaz, ezt tegyük tisztába, mert nagyon sokszor megkapom azt kommentbe, hogy jaj, bikinis képek, nyaralós képek, mennyit fizet ezért a Blik, stb. Egyáltalán nem fizet. Van, hogy fél évig van munkád a tévében, mert mondjuk egy fél éves műsor van, van, hogy fél évig nincs, de akár lehet, hogy egy évig sincsen munkád, tehát amit te fél év alatt kerestél, azt kell beosztanod egy évre, hogyha neked nincs más megélhetésed. Megélhetési celebként apostrofáltad magad, majd egy tudatos döntéssel, egy húszárvágással visszavonultál, így döntöttél. Volt már béter, vagy a semmire húztál lapot? Gondolkoztam, nagyon-nagyon gondolkoztam, hogy mihez kezdhetnék. Mert én egyébként kislánykoromban színésznő vagy ügyvéd szerettem volna lenni, tehát hogy mindig is exhibicionista voltam, vonzott a Rivalda fény, hogyha fogalmazhatok így, és sajnos fiatal koromban az egyetemet ott hagytam. Ez egy hosszú sztori. Melyik egyetem? Ez a Corvinus Egyetem volt egyébként, közigazgatási szakra jártam, és 2 évet megcsináltam, és utána abba hagytam, mert jött a 2008-ban a gazdasági világválság, ahol is a szüleim tönkrementek anyagilag, és nem nagyon tudták támogatni azt, hogy az én albérletemet fizessék. És egy ilyen borzalmas szituációba kerültem, ez nagyon érdekes, hogyha kíváncsiak vagytok, akkor természetesen megosztom. Hogy nem mindenre. A tesóm is akkor főiskolára járt, együtt laktunk albérletbe, de ő közben összeköltözött a pasiába, és mondta, hogy el kéne költöznöm. Én meg ott álltam üres zsebbel a kezembe, suliba jártam haza, ugye nem mehettem, nem akartam hazamenni, mert ezt kudarcként éltem volna meg, és volt egy ismerősöm, akit megkértem, hogy szórakozó helyről ismertem meg, és megkértem, hogy nem-e tud segíteni, mert tudtam, hogy van egy csomó lakása, és tök jó fej volt. Egyébként ő egy srác volt. Tehát. És mondta, hogy persze segít, de hozzáteszem a történethez, hogy azért akkor volt már egy bulizós korszakom, szóval, hogy a egyetem mellett azért rengeteget buliztam, meg táncoltunk, meg szórakoztunk, szóval egy kicsit elzüllöttem, lehet, hogy az azért is volt, mert hogy nagyon nehezen dolgoztam fel, hogy egyik pillanatról a másikra egy jómódú családból hirtelen egy szegényebb családba
kerültem bele, és hogy a szüleim nem tudnak támogatni, és úgymond kikerültem a nagy életbe, 0 forinttal, semmi nélkül. De miből bulisztál akkor? Hát ez nagyon vicces lesz ez a sztori, mert már akkor is feltaláltam magam. Az egyetemen elkezdtem fénymásolni ilyen nagyon drága tankönyveket, vagy ilyen egyetemi könyveket, de nyilván az a pénz is elfogy egy idő után, meg abból ruháltattam, stb. Na mindegy. Kezdtem azért egyre lejjebb csúszni a lejtőn, azt éreztem, és amikor ez a srác befogadott, akkor őnek is tetszett az, hogy mondjuk sokat bulizok, az egyetemből egyszer-kétszer ugye kimaradozok. Na mindegy, történt egy olyan dolog, hogy mi nem voltunk együtt, tehát mi nem voltunk párkapcsolatban, meg mi nem voltunk szexuálisan soha együtt, viszont volt egy nagyon durva sztori. Ekkor már megismertem az akkori páromat, az Ádámot, hogy történt, hogy az úriember feljött a lakásra, amikor egyedül voltam, és akkor azt mondta nekem, hogy akkor ő most behajtja a jussát, ami jár neki. El tudjátok képzelni, hogy ez akkor ugye mi lehetett. Ó, kicsit elérzékenyültem, bocsánat, nem akartam elérzékenyülni, szóval, hogy ő engem akkor megerőszakolt. Ez az úriember, és bocsánat, ezt nem nagyon mondtam el szerintem sehol, és ebből biztos újságcikkek lesznek, nem baj, ezt tudtam, hogy el fogom mondani egyébként, mert mindegy. Szóval történt egy ilyen dolog, és az akkori párom, az Ádám menekített ki ebből az egészből, mert oda költöztetett magukhoz. Ja nem, bocsánat, ez csak azért is mondtam még el, hogy rá, ezután az incidens után rá 1-2 hétre jött nekem az első pánik rosszul létem, amit fogalmam sem volt, hogy mi az, mert egy bevásárlóközpontba tört rám, és olyan érzés volt, amit aki pánikbeteg tudja, nagyon nagy szívdobogás, halálfélelem, nagyon-nagyon furcsa érzés. Én azt hittem, hogy én ott meg fogok halni abban a pillanatban, nem tudtam, nagyon furcsa volt, nem tudtam hova tenni. És akkor mondtam a barátomnak, hogy jöjjön értem, mert nem vagyok jól az Ádámnak, és akkor eljött értem. És ő tudta, jó, hogy mit csinált veled a igen, másik férfi? Igen, és utána el is vitt onnan. Szóval, hogy és nem lett következménye? Jogi következményekkel miért nem? Egy külföldi állampolgárról beszélünk egyébként. De és nem tettél feljelentést? Nem mertem feljelentést tenni. Ő olyan körökben mozgott, ami, hogy mondjam nektek, ilyen alvilági körök egyébként. Nem ismertem semmit csinálni, hát én akkor úgymond kvázi egy senki voltam, szóval, hogy most én ott oda, bárhova oda megyek, tehát örültem neki, hogy az akkori párom és a családja befogadott. Nyilván az ő szüleinek sem mondtuk ezt el. Csak aztán az volt a rossz az egészben, hogy ezek a pánik rosszul létek elkezdtek rendszeresedni, és én ezt alkollal kezdtem el csillapítani, mert rájött, először nem tudtam, hogy pánikbeteg vagyok, csak már a harmadik, negyedik rosszul létemnél tényleg rám hívta a barátom a mentőket, és a mentősök kijöttek, és megmondták, hogy ez pánikbetegség. És ha alkollal kezeltem ezt a rosszul létet, általában borral, akkor elmúlt, mert hogy ugye megmondta a pszichiáterem, hogy egyébként az alkohol az egy ilyen szorongásoldó, igen, készítmény, és képzeljétek el, hogy volt olyan, hogy olyan durván pánikbeteg lettem, hogy már nem bírtam kimenni az utcára, ha nem ittam meg 2 deci bort. Tehát, hogy ha kimentem az utcára normálisan, akkor már azt éreztem, hogy tehát nem tudtam tömegközlekedni, hiperventilláltam, rosszul lettem, és így elkezdett még egy ilyen tömegfóbiám és egy ilyen agorafóbia is kialakulni, és ha mentem is valahova, mindig jönni kellett valakinek velem. Szóval, de akkor még nem volt elismert. Akkor voltam egy műsorban, a Bár 2.0 című műsorban, ami a Viaszaton ment, és egyébként sajnos egy megbukott műsor volt, mert sajnos nem volt annyira nagy a nézettsége. Viszont tudtam, hogy így nem fog tudni, tehát az egyetemet is szalasztottam, félbehagytam, és tudtam, hogy nem fog tudni így elmenni ilyen állapotba dolgozni, és akkor jött a való világ felhívása. És nem is én jelentkeztem, képzeljétek el, hanem az Ádám jelentkeztetett, mert én egyébként régen néztem az előző szériákat, amiben az Anett, Ágica... Csak aztán sok év kimaradt a 3-as és a 4-es között. Igen. És úgy voltam vele, hogy igazából egy életem, egy halálom, tehát most ugye semmit, tehát már az is nyűg volt nekem, vagy kellemetlen volt az is, hogy az édesanyjáik nyakán élek. Tehát most azért érted, ott vagyok 25-6 évesen, és akkor... az anyukája ettet, meg minden, és nem csinálok semmit, már szégyeltem magam. És képzeljétek el, hogy nem tudom, ott ilyen nagyon, a VV4-be nagyon-nagyon sok ember jelentkezett, mert előtte 7 évig nem volt való világ. Igen. És azt hiszem, valami 80-100 ezer ember jelentkezett, és abból választottak ki ugye az egyik szereplőnek. Nyilván az ott lévő emberek tudták, hogy én ki vagyok, mert úgy, lehet, hogy a Bár 2-ből ők láttak ezt-azt,
és oda is az Ádám kísérte el egyébként, ott is úgy kellett elmennem, de nem vették észre, hogy mit tudom, ittam egy két deci bort, hogy egy kicsit tudod. De nem vették észre sose? Hát akkor nem. Mármint, hogy nem ott a való világban, igen, hanem a castingnál. A castingnál szerintem nem vették észre, vagy lehet, hogy úgy voltak vele, hogy akkor még úgy nem ismertek engem, aztán lehet, hogy egy csomó ember úgy ment, hogy jó van, iszik egy picit, hogy egy kicsit oldja a feszültséget, de nem vették észre, és akkor azonnal vissza is hívtak. Tehát, hogy azt mondták, hogy jó, majd két hét múlva jelentkezünk, és képzeljétek el, hogy már aznap délután hívtak, hogy akkor menjek a következő fordulóra. Na mindegy, a lényeg, hogy bekerültem, viszont volt egy pszichológiai teszt, amit ki kellett tölteni, és én nem tudom, hogy, de én tudatosan mind hazugságokat x-eltem be, hogy bekerüljek. Azt láthatták róla nézzük, hogy sokszor bulizunk ott, és hogy én is mennyit iszok. Egyébként az itallal kapcsolatban csak annyi, hogy egyébként nagyon sokan ittak nagyon sokat bent, csak mondjuk lehet, hogy rám sokkal durvább hatása volt, szóval, hogy én hangosabb vagyok, nagyobb az igazságérzetem, ilyen családban is nőttem föl, tehát nekem az egész családomnak ilyen a habitusa, szóval. Figyelem. Ott tartunk, hogy a való világ, meg hogy a család. De milyen családba jössz, Éva? Mert annyit már megtudtunk, igen, hogy 2008-ban a nagy gazdasági világválság alatt tönkrement a család. De kik ők, mik ők? Hát a mi családunk, azt úgy tudnám jellemezni, hogy egy ilyen olaszos család. Szóval ilyen olaszos családban nőttem föl. Van két húgom, két ikerhúgom, van egy édesapám és egy édesanyám, éltek nagyon sokáig a nagyszüleim, viszont a mi családunkban sok volt a veszekedés, és sok volt a kiabálás, szóval, hogy én egy ilyen környezetben szocializálódtam. Egyébként az édesanyám az végig velünk volt, amikor kicsik voltunk, tehát neki volt egy szakmája, könyvelő volt utána, vagy pénzügyi volt, valami pénzügyi számviteles volt, utána velünk volt, amikor kicsik voltunk, és utána nyitottunk egy kocsmát, mert amikor a kertesházunk felépült, ilyen 10 évesek lehetünk, akkor az alsó szinten mi nyitottunk egy kocsmát, és az is működött egy darabig. Mondjuk az is fura volt úgy felnőni, hogy alattunk van egy kocsma, és ott hőzöngenek, de igazán... Hol vagyunk helyileg? Békés Csabán. Laktok egy házban, igen, van egy édesanyja, aki klasszikus családmodell szerint így ott van, marad a három gyerekkel, igen, és aztán üzleti megélhetési szempontból nyittok egy kocsmát, igen, a ház aljába. Apukád mivel foglalkozott? Apukámnak két diplomája is van. Gödöllői Agrártudományi Egyetemen végzett, úgyhogy neki itt több szakmája is volt. A kocsma az egyébként nem működött olyan sokáig, 4-5 évig, és apa visszament a szakmájába dolgozni. Ő volt a Concordia közraktár részvénytársaság? Nem. A Concordiának volt ő a Békés megyei vezetője, tehát amilyen agrár és gabona ügyi dolgokkal foglalkozott. Ő nagyon sokáig ebből éltünk, nagyon jó fizetése volt. Hogy csapott be a válság? Egyik pillanatról másikra. De ez miben érintett? Tehát, ahogy mondod, ő alkalmazott. Amikor a pulyék építették a kertesházunkat, akkor ők annak idején vettek föl svájci frank alapú hitelt. És az haza... És az teljesen, az egész családunkat tönkretette, de úgy, Laci, hogy képzeld el, hogy azt a házat, ahol én felnőttem, és imádtam, mert 240 négyzetméteres, tök nagy ház volt, kutyusunk volt, minden. Ahogy felkerültünk Budapestre, rá nem sokkal el kellett árvereztetni jóval áron alul. Szóval nekem ez a lakás kérdés is az, hogy a szorongás, hogy nincs hova hazamenni. Jó, természetesen elköltöztek anyóik egy másik házba, egy albérletbe kellett menniük. Szóval azért az nagyon durva. És ma mi van velük? Figyelj, anyu dolgozik még mindig, apukám nyugdíjas, nagyon jó nyugdíja lett, mert hogy ugye egy jó állása volt. Igazából neki is megvannak a maga démonjai. A pánikbetegséget azt valószínűleg egyébként édesapámtól is örököltem, mert mint kiderült, azt mondta a pszichiáterem, meg a pszichológusom, hogy egyébként ez a betegség örökölhető. És a nagymamám is az volt, csak a 80-as években ezt még úgy hívták, hogy neurózis. Igen, úgy hívták még a pánikbetegséget. Tudták, és képzeljétek el, hogy apunak ugyanabban a korban, mint nekem, ilyen 26-27 éves korban előjöttek neki ezek a szorongásai, meg az, hogy meg fog halni, meg stb. És neki elkezdődtek egyébként az italal való problémái neki is abban a korban. Tehát tulajdonképpen ezért akartam visszamenni, mert volt egy érzésem, de ezek szerint most visszaigazolod, hogy volt egy családi minta, olaszos, igen, család, igen, pörög a hátám, igen, te is pörögsz a hátad. Igen. Olaszos család, pörög a hátán. Édesapa érintett egy neurotikus problémában, majd egyszer csak kiderül, hogy te is. Igen. És a húgom is, bocsánat, még a húgom is, az egyik húgom is. És aztán van egy megoldási modell erre.
ami az alkohol lett. Számodra is nyilvánvaló lett a megoldási minta valószínűleg, hisz ösztönből ez láttad, ösztönös hogy, volt, abszolút, hogy, abszolút hogy, ösztönös. Hogy mi ez? Egy olyan démonnal, mint az alkohol, leszámolni, és azt magad mögé tenni, sokan szeretnék tudni a receptjét ennek, és azt gondolom, hogy te már fel vagy jogosítva arra, hogy erről a receptről mesélj, mert hány éve nem fogyasztasz alkoholt? 2023. június 27-én lesz pontosan 10 éve, hogy egy korty alkoholt sem fogyasztottam. Mesélj nekem erről. Vannak olyan celebek, illetve nem celebek, akiknek szerintem ugyanúgy vannak démonjaik, alkohol vagy kábítószer problémáik, de ha valaki nem kerül le a poklok legmélyére, ha valaki nem alszik egy padon, mert nincs hol aludnia, ha valakinek nincs mit ennie, és mondjuk már az a legvégső eset, hogy fogja magát is valahogy, összeszedi magát, hiába mondták addig neki, neked kell összeszedned magad, nem azoknak a barátaidnak, akik mondják, mert úgyse fogsz rájuk hallgatni. Össze kell magad szedni, hogyha a legmélyén vagy, és igenis be kell látni, voltál? Hogy ez nem megy. Voltam, igen. Én azért mentem be, mert nekem már nem volt hol aludnom. Tehát, hogy padon kint aludtál? Volt olyan, igen, egy padon aludtam meg. Volt egy ilyen öreg ember, aki befogadott, mert anyámékhoz már nem tudtam hazamenni, mert egyébként undorítóan viselkedtem, ugye kiabáltam, meg nagyon balhés voltam, és ez az öreg ember befogadott hozzád, ő meg szerelmes volt belém, zaklatott, nyilván nem volt köztünk soha semmi szex, de valami borzalmas érzés volt így pánikbetegen egy ilyen öreg ember lakásán élni. Egy pár hónapot, és volt, hogy többször is kizárt, meg nem aludhattam ott, stb. És így fogtam magam, és így elhatároztam azt, hogy akkor nekem segítségre le van szükségem, meg lakhatásra, és tök őszinte leszek. Laci, úgy voltam vele, hogy ismertem ezt a pszichiátert, mert a barátnőmnek volt az egyik jó ismerőse, bementem hozzá, és azt mondtam, hogy Zsolt, szeretnék meggyógyulni a pánikbetegségből, szeretném élni az életemet, 29 éves vagyok, vagy 30 éves vagyok, nem szeretnék meghalni, mert egyébként azt hozzáteszem, Laci, hogy voltak olyan tévések, vagy voltak olyan celebek, akik már arra kötöttek fogadást, hogy a Bauku Éva megélje a következő nyarat, és ezt esküszöm neked, hogy ez igaz. És olyanok is, akik mondjuk a tévében dolgoznak, de mindegy, nem értek el. Szóval, hogyha de valaki... Te is érezted hát ez... akkor már azon a ponton? Éreztem, igen. A legmélyebb pont az a padon alvós éjszaka volt? Igen, vagy... igen, meg az, hogy már felkelek, és akkor már nem tudok úgy létezni, hogyha mivel annyira szorongok, és annyira rosszul vagyok, hogy már tényleg egy sört vagy egy bort kell innom. Viszont amikor bementem a pszichiátriára, volt ott egy ilyen rendes kivizsgálás, hogy megnézzék a májamat. Azt mondta nekem a pszichiáterem, hogy én nem voltam alkoholista. Még, vagy nem voltam abban a stádiumban, hanem úgy fogalmazott, hogy már nem emlékszek rá pontosan, de hogy valami nagy ivó, vagy valami, hogyha van ilyen, tehát még nem voltam azon alkoholista szinten, meg a májam full egészséges volt, tehát nem nyilván egy 29-30 éves máj nem mutat olyan dolgokat, de egyébként szarul néztem ki. Fel voltam puffadva, fel voltam vizesedve, borzalmas. Én nem is értem, szóval, hogy amikor most rágondolok az alkoholra, csomószor szokták kérdezni tőlem azt, hogy te tuti nem iszol? Mindig megkérdezik, hogy egy pohárral se? Amikor mondjuk társaságban vagyunk, mondom nem, mert én jól érzem magam nélkül. Mert én tudom azt az érzést, hogy mi volt akkor, amikor... Ó, amikor... Éva, te biztos nem iszol, aki a dátumot tudja, igen. Hogy mikor ja, azt nem ünnepli pontosan. A 10 éves születésnapját annak, hogy újra megszületett. Az ja, de, nagyon, de Laci, nagyon sokszor kapok olyan kommenteket, tudod így a közösségi médiában, vagy így a felületeken, hogy mindig azzal támad szerintem a buta ember, hogy volt valakinek mondjuk egy ballépése, és tényleg nem iszik mondjuk az ember, és mindig azt mondják, hogy te büdös alkoholista, és még mindig megkapom a mai, a most, a 10 év után is azt, hogy nem tud mással támadni. Azzal lehet támadni, hogy neked ez, mondjuk, hogy én beleütöm valamibe az orromat, vagy egy celebről, vagy egy tévéműsorról formálok véleményt, akkor miért nem azt mondja, hogy nem kéne beleütni az orrot? Elfogadom. De az, hogy ezzel valakit védeni, mert annyira üres az ő szókincse, vagy nem, egyszerűen nem jut eszébe valami, szerintem ez annyira gusztustalan. És mennyi ideig voltál az elvonón? Bocsánat, van, de ezt akartad? 7 hétig. Utána engem. A pszichiáter belém szeretett, és magához költöztetett. Olyan durva sztori, hogy ő tényleg szerelmes lett belém, én meg nagyon szerettem, mint ember, mert tök vicces volt, tudod, bementünk oda, DVD-ztünk, mert akkor még DVD volt, meg beszélgettünk. Nekem egyébként furcsa is volt, nyilván, mert szerintem azért ennyire szoros kapcsolatot, nem történt semmi egyébként, még egy csók se, csak úgy ilyen szoros kapcsolatot azért a betegeivel nem gondoltam, hogy ápol, de ilyen laza volt a csávó, mindenki szerette, és... Tudod segíteni? Én azt gondolom, hogy tudod segíteni. Nyilván ezt nekem kell eldöntenem, tehát hogy ő rengeteg embernek próbál segíteni, meg egyébként a pszichiáterek is, de hogyha te nem döntöd el, hogy te nem akarsz, akkor ő bármit megpróbált. Én nem egy embert láttam oda visszakerülni, amikor mi együtt voltunk, sőt, volt olyan, hogy aki bent volt velem szobatársam, meghalt túladagolásba.
Mármint akkor én már nem voltam bent, csak utána hallottam, hogy ő meghalt túladagolásba. Igen, segített, köszönhetek neki. Nyilván az egyébként nem volt szép dolog, hogy azért a betegével nem hát azt nem szokták. Tehát igen, Filózsa, erről azért is beszélek, mert egyébként ezt az újságok megértek, tehát ez nem titok, úgyhogy... De csalhatatlan szimata van egy nőnek arra, hogy rögtön megérzi a belészerete a férfi. Egyébként én innentől... voltam belészerelmes. De nem, de ő igen. Emberileg, de... Igen, ez egy egyoldalú kapcsolat volt, egy vonzalom. De ilyenkor... Ez volt az egyetlen lehetőség, ezután... tök őszinte vagyok. Igen, de utána sikeres tudott lenni ez a kezelés. Meddig maradtál még benne, hiszen azért szedtem gyógyszereket, de nem ilyen nyugtatót, mert én ilyen nagyon nyugtató ellenes vagyok, meg azt mondják, hogy képzeljétek el, hogy a nyugtatóra jobban rá lehet szokni, mint az alkoholra, vagyis hát arról nehezebb leszokni a nyugtatóról, meg egyébként az tudatmódosító, meg minden. Az elején szedtem egy Ciprolex nevű szert, ami kifejezetten pánikbetegségre van, de én nagyon gyógyszerel. Én félek a gyógyszerektől. Én úgy gyógyszert is csak úgy szedek be, hogy elmegyek egy kórház elé, és ott várok, amíg Tomi tudja, hogy pánikbeteg voltam, hogy ott várok, hogy megnézem, hogy hasonló, nem szeretem a gyógyszereket. Magamtól kilábaltam ebből, és figyelj, Tomi, amikor újra visszajött egyébként a pánikbetegségem, mert visszajött, akkor pont a Tomékkal forgattam az Édes életet című műsort, és az Alekosszal forgattam. Én nem azt mondom, hogy az Alekosztól jött vissza a pánikbetegségem, de hogy abban a korszakban nekem ott visszajött. És meg tudod fejteni egyébként, hogy mitől jött vissza? Igen, vagy milyen élethelyzet hozza újra elő? Szakítottunk a pszichiáteremmel, és nekem a tesómékhoz kellett költözni. Hát akkor megint csak ez a költözés, ez a bizonytalanságérzés, hogy már megint úristen, most a tesómék befogadtak, nagy hassa, nem, akkor már megszülettek igen, az ikrek. Igen, akkor nagyon kicsik voltak. Mert a tesóméknak is ikrei vannak, tehát oda költözök, érted, Pali egy családhoz, és akkor, vagy Laci, bocsánat, oda költözök. Annyira hülye nevem van, hogy ez teljesen szervészet. Oda költözök egy kisgyerekes családhoz, és akkor szerintem azért is, hogy ott értem, befogadtak, meg én is fizettem nekik, meg segítettem, csak valószínűleg, hogy egyébként azért is, mellé jött ugye az Édes élet, meg a Alekosznak a sületlenségei, meg néha, amikor gondolom felidegesített, de valahogy... Önmagában ennyit költözni, tehát kevésbé a pszichológiai tanulmányaimból tudom. Szerintem, vagy 25 helyen biztos laktam, 16 éve élek itt, és vagy 25 helyen laktam. Hatalmas stresszértéke van minden egyes költözésnek. Évi, egy valami miatt nem, egyszerűen kiszáradt a torkom, amikor ezt a szörnyű, a pánikbetegségedet előhozó traumáról beszéltél, a megerőszakolásodról. Igen, hát édesapádnak azt mondtad 20 éves kora körül. Szerintem nem is tudja egyébként. És ez egy, hát... Mint ahogy mondtad, hogy szinte senki nem tudta. Az édesanyám az igen, meg a testvéreim. De amellett nem tudok elmenni, hogy nálam lehetséges, hogy ez egy genetikai öröklődés. Na de nálad egy konkrét trauma hozta ki, ami nem került feloldásra talán a néhány év pszichiátriai kezelés alatt. De ugye ennek semmilyen jogi következménye nincs, és fel lette oldva? Hát ez szerintem soha nem lehet még él az ember. Én nagyon erős embernek tartom magam lelkileg, vagyis hát nagyon sok mindent átéltem, és valahogy többet bírok el, mint egyébként egy átlagember, hogyha most ezt nem nagy képűségből mondom, de egy átlagember ezeket az élethelyzeteket, meg szituációkat átélte volna, és tudom, hogy ezért nem csak a családomat hibáztathatom, hanem saját magamat is. Én azt gondolom, hogy ha valaki nem ilyen habitusú, vagy nem ilyen lelkiállapotú, mint én, az ott van a bébi. Tessék, ott a bébi Évi. Hol van most? Mi történt vele? Neki tönkrement az egész élete. Nem egyszer megkaptam. VV-va, BB-va. Ez leszel. De felálltam, és nagyon sokszor fel kellett állnom újra és újra, és tudtam, hogyha el fogom hagyni. Mindig, hogyha elhagyom a biztonságos talajt, média, ugye abból éltem. Jó, oké, nem a média, igen, unom, nem bírom, akkor mi? És akkor gondolkozok, hogy azért én egy olyan munkát szerettem volna csinálni, vagy szeretnék, még a mai napig egyébként gondolkozok még más dolgokban is, amihez egy kicsit kell a kreativitás. Én nagyon szerettem volna egyébként akár szerkesztőként is dolgozni. Azt akkor is mondtad annak idején. Csak azt mondták nekem azt mondták, hogy én képernyős arc vagyok, és hogy már nagyon el van használva az arcom, és azért nem kéne, hogy szerkesztő legyek, vagy lehet, hogy azt gondolta, hogy nem olyan volt a habitusom, hogy nem vagyok megbízható, vagy nem tudom, mire gondoltak. Figyelj, szerintem arról volt szó, hogy akkor te, és amúgy szerintem ma is, egy csúcs szereplő vagy. Érted? És egyszerűen nem akarták, akár magamat is ebbe belesorolom, bár én erről nem döntöttem, szerintem nem akarta a tévé, hogy elveszítse az igen. ő csúcs szereplőjét. Igen, pedig én dolgoztam ott nagyon apró pénzért is, és élveztem. Mármint, hogy nyilván sokkal kevesebb pénzt kap egy szerkesztő, mint hogyha egy ilyen igen. Édes élet című műsorban volt, vagy, mert az Édes élet című műsor, ezzel lapátolni lehetett a pénzt. Most, hogy az Édes életet fölhoztad, és annak a pénzügyi hátterét rögtön. Ja, bocsánat. Várjál, itt harangon nincs. Alekosz hozta föl rögtön, igen, csak utána. Van Alekosz pénz, stb. Azt mondd már el nekem, mert erre sokan a mi szakmánkból szerintem kíváncsiak vagyunk, én biztos,
és megtudnám a választ. Egyszer csak egy új szerepben tűntél föl, nem is olyan régen, hogy előre elmondott, hogy a krimibe ki volt a gyilkos. Tehát amikor elkezdődik a krimi, jön a Derik, 55 perc múlva önök is látni fogják, hogy hány smelyhárt a gyilkos. Bocsánat, hogy most közbeszólok, elnézést, csak én azt gondolom, hogy én tévésként, úgyhogy nem dolgoztam azokban a produkciókban, amikről az Éva spoilerezett, engem az nagyon bántott. És hogy ez ennél egy komolyabb téma, amikor ez spoilereztet több tévéműsornak a végeredményét, tehát hogy kik fogják megnyerni. És ebből óriási balhé, botrány és minden volt. És bocsánat, hogy közbeszóltam, csak tényleg azt gondolom, hogy ez csúnya dolog volt. Jó, erre annyi a válaszom, hogy a szép dolog, amikor valaki próbálja élni az életét, és nem nyilatkozik senkinek, és előhúznak róla mondjuk egy olyan cikket, hogy berakják az alkoholisták közé. Ez nem, például nem olyan régen történt, hogy íme Magyarország alkoholistái, én virítok a címlapon, nem tudok az újságcikkről, de ez csak egy újságcikk. A szép dolog, amit a média egyébként, mert nem csak én csináltam magammal, Baukó Évából csinált, a szép dolog. A szép dolog, hogy a tévések kihasználtak, meg használtak, utána eldobtak, és ott hagytak a p***ába, vagy ott hagytak pánikbetegen, ott hagytak, hogy egy öreg ember lakással legyek. Nem kaptam utána lelki gondozást. Én most nem rájuk hárítok mindent, de én azt gondolom, hogy én úgy mentem be a tévébe, a való világba, hogy én azt gondoltam, hogy a tévés az Atya Úristen, a tévések. Bíztam bennük, megbíztam bennük. Nyilván naív voltam, ez az én hibám. Nem tudtam, hogy működnek ezek a dolgok. Attól függetlenül, hogy én milyen ember vagyok, azért kaptam eleget a médiától, és olyan dolgokat is, amik nem feltétlenül jó dolgok. Egyébként kaptam producerektől is olyan dolgokat. Bemegyek egy műsorba, tök normálisan viselkedek, aztán közli velem a producer, hogy figyelj már, Éva, tök unalmasak ezek a celebek. Föl kéne kicsit dobni ezt a műsort. Én akkor kerültem újra vissza a tévézésbe, józanul. Nekem ő egy... A Isten volt ez a producer, nyilván megcsináltam neki azok a dolgokat. Én voltam a hülye, mert nem kellett volna megcsinálni. De én abban a helyzetben azt hittem, hogy én ezt megcsinálom, akkor jó lesz a fekvésem. Hazajöttem az adott műsorból, Magyarország leggyűlöltebb embere lettem úgy, hogy a celebek az első két napban azt mondták, hogy milyen jó fej vagyok, meg milyen pozitív vagyok. Azzal is tisztában vagyok, hogy abból nem lehet műsort csinálni, hogy szeretjük egymás gyerekek, mert az senkit se érdekel. Én sem nézek meg egy olyan műsort, ami lagymatag, ahol nincsenek konfliktusok. De itt már nem úgy kellett, mint a való világban, hogy ott tényleg voltak konfliktusok. Itt már nekem kellett generálnom a feszültségeket, nekem kellett csinálnom a showt. Nem egyszer elmondtam, az operatőrök is hallották, hogy na jó, van gyerekek, megcsináltam a showt, mindenki hallott, hogy nyilván nem vágták be, megyek, lefekszek aludni. Aztán csináljatok még valamit, hogy azért még legyen még valami a műsorban, és így beszéltem már a műsorban. De nem emi a spoiler, vagy hát ezek a dolgok is azt gondolom, hogy hozzájárultak. Na és itt jön a nagyon fontos dolog. Ugye én mondtam, hogy visszavonultam a tévézéstől, jelenek meg rólam cikkek, nem én mondom, hogy jelenjenek meg. És egyszer csak azt veszed észre magad, én már tévénézőnek gondolom magam. Imádom a valóságsókat, én is nagyon sok valóságsóba szerepeltem, és egyszer csak hallom, látom azt, hogy egyes producerek, főszerkesztők mennyire mocskosul, gusztustalanul elcsalnak egy adott műsort úgy, hogy már élvezni sem lehet. Állított-e, de hát ezt nem tudhatod. Én ezt tudom 100%-ra, tök mindegy, és azért, mert én tévénéző vagyok, ugyanolyan jogom van, ha engem most nem Baukó Évának hívnak, ugyanúgy kiraktam volna a Facebook oldalamra, hogyha Varga Vivien lennék. Kicsit vitatkozhatok vele. Persze. A miénk is egy ugyanolyan szakma, mint bárki másé. Az orvosé, a jogászé. Mi is tudunk hibázni, tudunk jót csinálni, tudunk ezt-azt. Egyetlen egyre vigyáznék. Az általánosításra és a kollektív büntetésre. Tehát, ha kérhetem, és ez csak egy óvatos, ha véletlenül életemben még valaha csinálok mondjuk egy tévéműsor. Nem fogom el spoilerezni, Laci. És tedd meg, hogy nem mondod el. Megmondom miért. Mert azért, de ezt visszamenőleg mondom. Jó. Sok tévéprodukciót láttál. Tudod, a miénk egy nagyon kollektív műfaj. Rengeteg ember dolgozik vele. Tudom. És mi azért dolgozunk, hogy adott műsortól függően, hogy kikapcsoljuk a nézőt. Én tisztában vagyok ezzel. Azaz, adjunk egy élményt. És hogyha bevallom neked őszintén, amikor ezeket annó olvastam, és láttam, akkor volt egy ilyen szimpátiás neurózisom a kollégáim iránt. Mert tudtam, hogy mennyit dolgoztak, mennyit küzdöttek azért,
hogy nevettetni tudjanak, vagy megrígatni adott esetben. Jó, kérdeztetek, hogy lett valami gazdasági, vagy bármilyen probléma ebből, mert én úgy tudom egyrésztről, hogy nem lett. Azt hozzá kell tenni, hogy én ezt azért csináltam, én ezt be is feljeztem, ez a 2020-as évadra, tehát 2021-ben tavaly már nem spoilereztem. Ez a 2020-as évadra volt jellemző egyébként az RTL Klub műsoraira. Egyrésztről én nem tudhattam, hogy az az információ, amit én megkaptam, egyébként az valós-e. Mert akkor már 5000 szájon körül. De körülbelül. Te hiteles forrás vagy, mert te a tévés de nem tudhattam én, jó, igen, de nem tudhattam én se, ez az egyik. A másik meg az, hogy én ezt elmondom, hogy miért csináltam, hogy most akkor így megértsétek. Na. Nekem ez nem azért volt a célom, hogy... bárkit is megbántsak, mert én nyilván nekem is vannak azért így tévés ismerőseim, és nem vagyok azért egy ember, vagy nem tudom, hogy felhívjam arra a problémára a figyelmet, hogy attól még, hogy belenyúlunk műsorokba, attól még, hogy kivételezünk emberekkel, attól még nem csak Baukó Éva, mert nekem vannak civil ismerőseim, a néző látja, hogy már olyan szinten csalva van, el van csalva ez a műsor, és látja, hogy annak a műsornak a producer, egyre vonatkoztatok, nem a többiekre, olyan szinten hülyének nézi Laci a nézőket, hogy úgy azt gondoltam, hogy ha én ezt megteszem, valamilyen olyan dolog elkezdődik, vagy egy olyan folyamat, naívan, mert nem biztos, hogy ez így lesz, hogy jobban oda fog figyelni, és nem próbál annyira belenyúlni, hogy nem csak a Baukó Éva, hanem a fodrász barátnőm is akár észrevegye, és itt tényleg szeretjük a valóságsókat, nekem az ismerősem, nekem az anyámék is nézik, imádta anyám az Exaton, nem tudom, én nem szerettem annyira, mert én nem annyira szeretem a sportműsorokat, nem tudom miért az a korosztály az imádja, szóval, hogy... Évi, de lehet, hogy nem a mi tisztünk, tehát egyrészt... Jó, de én egy tévénézőként, most persze, nem mint Baukó Éva, nyilván azt is hozzá, mint egy tévénéző, szerintem nekem ugyanolyan jogom van a vélemény nyilvánításhoz, és nem gondoltam azt, hogy én ezt majd minden évben el fogom nekik spoilerezni. Csak hogy Laci mondta, miért neked jogod van, Éva. És mindenhez jogod van. Csak tudod, azzal, hogy ha kimegyünk a napra, és te is, meg én is kimentünk, közszereplők vagyunk. Jogod az mindenhez van. De azzal, hogy kimentünk a napra, talán mondok neked egy dolgot, amit talán soha nem mondtak neked. Na. Felelősségünk is van. Én nem akarok többet spoilerezni, nekem ez nem tisztem, és azért hozzáteszem azt, hogy én tudom, hogy anyagi kár nem történt a csatornának sem, a nézőknek sem, mert egyes nézők még jobban azért nézték, mert spoilereztem, és tanultam ebből. Nyilván hirtelen vagyok, nagyon, nyughatatlan. Egy igazságérzet, ez valahonnan jön bennem, pedig én nem vagyok Isten, nem vagyok a miniszterelnök, nem vagyok én senki, és nem is tartom magam. Influencer queen vagy. Reality queen. Na jó, de már rég szerepeltem, szóval, hogy egyre kevésbé jönnek, Laci, már azok a dolgok, hogy egyébként már úgy vagyok vele, hogy 40-et betöltöttem, hogy meglátok egy újságcikket egy celebről, és megvan nyilván róla a véleményem, de már nem nincs az, hogy most én a véleményemet a Facebookon is elmondjam ezzel kapcsolatban, mert azt érzem, hogy kezdek amúgy egy kicsit lenyugodni, hogy így betöltöttem a 40-et, és mondom, úristen, minek menjek be feleslegesen? Vagy hogyha mondjuk egy csatornánál is látok valamit, most már tavaly is úgy voltam, hogy nem éri meg. Tehát bölcsebbnek érzed magad, ugye? Igen. És de ez az ösztönlénység, nekem valójában, amikor egy párbajt megnyerte, és soha életemben nem láttam így örülni senkit, ilyen szenvedélyesen. Persze, az azt mondta, hogy ki fogok esni. Az oké, okay. De mindettől függetlenül, tehát, hogy valljuk be, akkor már egy felnőtt nő voltál, és olyan, nem amilyen, egy ösztönlény, nagyon szenvedélyes, szókimondó, minden ott volt, mindennek azonnal hangot adtál, gondolkodás nélkül. Én az biztos vagyok benne, hogy jelenség vagyok, valaki szeret, valaki nem szeret, szürkeegér az nem vagyok. Az nem. Az nem hát is, az sajnos az nem is tudnék lenni, nem is szeretnék lenni. Az a durva, hogy ugye, hogy visszavonultam a médiától, de azért, hogyha megkínálnak engem egy műsorral, mondjuk volt ez az Ázsia Express most idén, ha megkínálnak egy olyan valóságshow-val, ami úgy, Mexikó, valóság. Azért oda mentél? Az a durva, hogy vannak még ilyen beidegződéseim, hogy nem tudok egyenesen dönteni arról, hogy most azt kéne mondanom, tudom, hogy nem, de megszólal az a kis ördög, hogy ezt még lehet, hogy meg kéne mutatnom, még lehet, hogy van egy 1% bennem, hogy ne csak azt a negatív Baukó Évát lássák, hogy azt a tomboló, örjöngő, vagy kicsit üvöltöző Baukó Évát. Aztán mindig elhesegetem magam, mert egyébként sok negatívság miatt, hogy hát de mi kell mégis belőlem? Na hát ez egy jó kérdés, erről meg beszélgetünk, csak még bennem ragadt egy vagy kettő kérdés a spoilerezéssel kapcsolatban. Jó, ne haragudj, igen, csak tehát, hogy arra viszont emlékszel, hogy amikor spoilereztél, és kiküldted a posztot, amiben kiírtad, hogy ki fog nyerni, hogy ez milyen érzés volt? Hú, megijedtem nagyon. Megijedtem. És miért nem törölted ki? Volt olyan, hogy az egyik órában letöröltem, a másikban nem töröltem le, mert megijedtem, hogy
rányomtam a gombra, most mi lesz? Hát lehet, hogy semmi. Aztán elkezdte közölni a kommentek, hogy most ez tényleg így van, tényleg úgy van, tényleg amúgy van, mit tudom én. És akkor ezt meg elkezdted élvezni? Nem, folyamatosan váltakozott bennem ez az érzés, mert tényleg azt csináltam 12 órán keresztül, hogy letöröltem, visszaraktam, letöröltem, elhájdó, van ez a hájdolás, igen, tudod, igen, hogy így, nem tudtam, hogy mi fog történni, de azt tudtam, hogy nyilván, hogy nem állok velük szerződésben. Egyébként azt hozzáteszem, hogy tudom, hogy ez nem a tévések tehetnek róla, de hogy a titoktartásra lehet, hogy nagyobb figyelmet kéne fordítani, mert egyébként azokat... Ugye, nincsenek titkok, maradjunk nincsenek, annyiban szerint, ebben a szakmában. Tehát, mert, akármilyen titoktartási szerződés van, tök mindegy. Amit egy ember tud, az persze. Már... Vagy amit de két ember én tud, arra vagyok kíváncsi, hogy de mi munka... Nagyon szeretném megérteni, mert tényleg mondom, én is mérges voltam rá, pedig nem dolgoztam abban a műsorban. De hogy mi munkált benned, hogy egyfajta kényszer volt, hogy ezt te leírt? Hogy persze, hogy most már... Igen, hogy most már figyelj ember, most neki, annak az embernek egyébként, mert ez egyébként nem... Annyira bántott valami. Igen, bántó, tévénézők, figyelj, ne nézz már hülyének, figyelj, ne csak már be ennyire, figyelj, ne kivételezz már ennyire. És a következményeire se gondoltál? Azért, figyelj, gondoltam, de mivel úgy gondoltam, hogy nem állok szerződésbe, belül ezért semmilyen bajom nem lehet, meg azt is gondoltam, hogy ezzel még talán nagyobb nézettséget is generálok, és egyébként az egyik műsornak abban az évadban legnagyobb nézettséget. Nem hiszem, hogy miattam, de jó, ezt nem tudhatjuk. Van. Jó, nem csak azért, de a következményeken... Beszéltem hogy... az ügyvédemmel, azt mondta az ügyvédem, nem hogy... csak a jogi. Én a lelki. Szerintem ja, Tom is elgondol, a lelkiismeret hát, csengője nem szólal meg. Azért az úgy van, hogyha az embert... Te fogsz még szerinted az RTL képernyőjén szerepelni? Nem. Várjatok. Én abban a tudatban tettem ki azt a posztot, hogy én tudtam, hogy az RTL-en a büdös életben nem fogok már szerepelni. Tehát nekem kvázi megvolt előtte az, hogy én ha ezt megteszem, akár a TV2-vel, vagy az RTL-lel, vagy bármivel, én nem fogok már ott szerepelni. De én már előtte mondtam, hogy nem is akarok szerepelni. Szóval, hogy igazából ez nem volt bennem, hogy jaj, hogy még szerepeljek. Egyébként is az RTL klubnál, most nem szerep, jó, a való világ az volt a legnagyobb az igaz, de hogy utána én nem kaptam egyébként sem olyan lehetőségeket, meg nem is akartam annyira szerepelni. De igen, tudtam, hogy ezek után nem fognak hagyni szerepelni. Na, figyelj, egy ilyet egyébként nyilván senki nem mert volna megtenni, nem tudom, hogy miért megtettem. Most már nem tennék ilyet. Tavaly se tettem ilyet, most már nem tennék ilyet. Akkor megcsináltam, egyébként sajnálom, mert nyilván nem csak az ő, hanem az ott dolgozó, akár operatőr, akár hangmérnök, szerkesztő, technikus munkája is sérülhetett. Bár azt nem tudom, hogy ez... Tudod, miért jó most, amit mondtál? És tudom, szerintem, szerintem innen ugorjunk is. Megmondom miért. Ha azt tudod mondani, azzal a dinamikával, ahogy te élsz és beszélsz, ilyenek után, hogy valójában sajnálom azt az operatőrt, hát azt a hangmérnököt, azokat, akik dolgoztak rajta, és talán kicsit a nézőt is, aki éppen el lett varázsolva a műsornál, és nem akarta látni ő a hátteret, ő csak végig akarta izgulni. Van olyan, aki imádta azért, Laci, szóval mi, a mai napig szoktam olyat kapni, csak már nem válaszolok, hogy kérlek, Éva, de már tényleg nem csinálok ilyet. Léci, küld el ennek is ennek is az eredményét. Tehát van, aki egyébként megnézi, de nyilván volt olyan, aki írt nekem, hogy töttörő, és elküldött, hogy egyetlen szórakozás, mondom, a jó, hát azon akar szórakozni, hogy celebek ölik egymást, igen, amikor megnézhetni a National Geographic-on, amit tudom. Jaj, már jó, mi van, és mondtam ne valamit. Jó, azzal, hogy azt tudod mondani, mert ez egy... Meg őt is sajnálom, azt a maradjunk annyiba őt is. A Delfi Józsda. Ezt tartom fontosnak, mert ha egy ember képes azt mondani, hogy elnézést, nem biztos, hogy jó volt, amit csináltam. Igen. Szerintem az azt jelenti, hogy az nagyon komolyan megy ki a pánikbetegségből, mert képes már magát kívülről igen látni. És itt ugorjunk egyet. Jó. Én spoilerezek, jó, hogy egyszer csak lett egy polgári hivatásod ezek után az évek alatt, és most már értem, hogy miért lettél ingatlanos? Így van, pontosan, így van. Van már lakásod? Igen, van, és ez akkor született meg, szóval, hogy ez az ingatlan, tehát a pszichológusommal egyébként olyan két hetente szoktam beszélni, olyan 4-5 éve, vagy nem, olyan 4 éve járok hozzá, de mindig azt mondja, hogy minden héten kéne mennem, de én két hetente szoktam hozzá menni, és azon gondolkoztunk, hogy ő csak így ötletelgettünk, nyilván ő nem mondhatja meg, hogy ugye, hogy mi lenne jó nekem hivatásnak. És akkor pont egy lakásvásárlás előtt álltam, mert úgy voltam vele, hogy
Képzeljétek, hogy pont megcsíptem ezt a zöld hitelt, ami még tavaly volt, ezt elmondhatom így nektek. Nyugodtan, biztos persze. Tudjátok, de nem biztos, hogy a nézzük. Igen, hogy ez egy 2,5%-os kamatozású hitel. Hát ami ma már csodának. Ami egy csoda, és én megcsíptem ezt tavaly, úgyhogy az egész tavaly évem a költözéssel, meg a lakással telt, és én már akkor elhatároztam azt, és beszéltük is ezt a pszichológusommal, hogy egyébként ez engem tökre érdekel, ez így egy csomó lakás, annyi ingatlant láttam már, gyönyörűektől elkezdve az ilyen nagyon trógerekig, hogyha így fogalmazhatok, akkor a lakberendezés. Én berendeztem be a saját lakásomat, szóval, hogy úristen, annyi minden kellett belenéznem, hogy így engem az egész így elkezdett érdekelni, és így mondta is a hölgy, a pszichológusom, hogy hát de neked ez tökre működik, hát tök szép a lakásod, így mutattam neki így kamerával, mert mi zoomozni szoktunk most már, és mondja, hogy ez tök jó, hát így tökre el tudnak képzelni ebbe, és én is így elkacérkodtam vele, és akkor úgy gondoltam, hogy ez tök jó lesz, meg tök fancy lesz, meg én szeretek emberekkel beszélgetni. Nyilván azért sok hátulütője van, majd erről mesélek, de hogy én akkor kitaláltam magamnak ezt, mert ugye az egész életemben ez a lakhatás, hogy legyen hol lakom. Csak ingatlan közvetítő vagy ügynök, vagy hogy hívnak? Ingatlan referens vagyok. Még most csinálom a sulit, és most volt egy sikeres modulzárom. Juhú! Igen, most már egy vizsgám van, de hát az annak ellenére én dolgozok egyébként, mint referens, majd egyébként akarok csinálni még egy értékbeslőit. Most az van az ingatlan piacon, ez biztos mindenki tudja, ti is tudjátok, hogy egyébként nem a legjobbkor csöppentem bele évelején, nagyon sok lakás van. Tehát lakás bőven van a piacon, viszont nincsenek olyan megfelelő kedvező hitelkonstrukciók, és ugye ez az a gazdasági helyzet is most elég nem annyira kedvező, hogy nagyon menjenek az ingatlanok, és tavaly óta is emelkedtek az ingatlanok áraik, az eladók még egyelőre nem nagyon akarják lejjebb vinni az árakat, de én azt gondolom, hogy ez be fog következni, hogy egyszer csak nem, hamarosan lesz egy robbanás. Mert hogy ez nem tartható, hogy ami tavaly volt mondjuk 59 millió, az most idén 79, nem lehet eladni, eladhatatlan. Kibújt belőle a szakmanizmus, izgalmas. Akkor nem mostanában leszel. Tegnap is volt igen, egy adásvételünk, egyébként vannak nagyon érdekes emberek itt is. De amikor te megjelensz, mint ingatlan referens egy ingatlanban, akkor mit szólnak az emberek? A pasik azok örülnek általában. Azok szoktak örülni. Feleségek kevésbé? Azt nem tudom én. A szakmát ne keverjük össze a magánélettel, abba hiszek. De felismernek. Felismernek, meg valaki azért is akarja, hogy én adjam el az ingatlanját, mert mi a csajokkal, ahova bekerültem, a social médiát nyomjuk nagyon. Azért, ha elképzelsz egy ingatlanost, azért nekem mindig az volt a fejemben, hogy ez a kis aktatáskás, ez a kis és jön a kis BKV-val, és de most ezt nem azért mondom, csak tudod, így képzeled el. Van egy típus, igen, ami igen, a fejünkben és él. Akkor mi teljesen ezt így más, hogy ilyen social media vagyunk, TikTok, Insta, az én Insta majdnem 200 ezer, ott csinálunk ilyen lakásbemutató videókat, és például vannak olyan ügyfeleink, akkor kifejezetten kérjük, hogy akkor menjek el, és akkor bemutatom a lakását, és amúgy nem egy lakás volt, úgyhogy szoktam hirdetni is amúgy már az Instámon. Én egyébként influencerkedek is, de nem annyira, mint ezek az átlag influencerek, nem is tartom őket sokra, bocsánat, hogy ezt mondom, ez a véleményem. Na mindegy, szóval, hogy ott arra is használom az Instámat, és jött is így lakáseladás, hogy ott mi rám írtak, vagy hogy mutatás, vagy eladás, vagy akármi ilyesmi. De nem egyszerű, szóval, hogy én még gondolkozok lehet máson is, hogy még mibe lehetne. A lakberendezés, ha már a szép érzéket azért látható, igen, nyilvánvaló. Igen, azon is gondolkoztam, és ugye, nem tudom, hogy az hogy megy azért anyagiakban is, tudod, hogy az egy nehezebb téma. Gondolkodok. Mi volt az eddigi legnagyobb értékű házeladásod? Nem adtam már sokat, szóval nemrég kezdtem el a szakmát, de az ilyen 100 millió körül. Hát ez már szép. Szép, de abból már lehet keresni. Igen, de te figyelj, mivel hogy végigjártad a hadakútját, végül is mostanra lett egy stabilnak mondható egzisztenciát, hisz van egy saját lakás. És segítem a családomat is, meg a tesómékat is azért. Na, mi lesz ezután? Ja, fú. Hát nem tudom, mert 40 éves vagyok, és van ez a dolog, hogy ugye nekem nagy vágyam, hogy legyen egy saját gyermekem, és egyébként már 30 éves koromban bekapcsolt ez az ösztön, hogy én anya lehessek, igen. Tehát nem volt meg a megfelelő pasi, és én tudtam azt nagyon jól, Laci, milyen hogy... a megfelelő pasi? De tényleg milyen? Mindjárt mondom. Csak hogy én tudtam azt, hogy mennek az éveim, és én fiatalnak érzem magam, de azért aki már a nő, aki betölti a 40-et, azért ott a petesejtse is már biztos, hogy olyanok, stb. És így azt gondoltam, hogy a petesejt lefogyasztáson gondolkoztam, hogy le kéne fogyasztani, és nekem hiába mondja egyébként azt a pszichológusom, hogy igen, fogyasszuk, mert meg fogod találni, de már 42-43 évesen olyan tök nehéz, hogy most 43 évesen leszek anya, és 60 éves leszek, amikor érettségizni fog közel a lányom vagy a fiam, szóval... Ha már ez egy jelenség, csak tehát egyáltalán nem ritka. Tudom, csak hogy én
amíg valaki úgy kezdte az életét, hogy majdnem minden az ölébe volt, akár a gyerekeknek normális szülői viszony, vagy normális szülői minta, akár kaptak egy lakást indulónak, én sajnos ilyen hátrányból kezdtem az életemet, és most értem el oda, hogy most kéne lennem olyan 30 éves. Tehát most vagyok azon a szinten, hogy milyen 30-31-2 éves koromban kellene. Igen, nem. Ezt érzed, viszont a másik oldalon meg szerintem 80 évre elegendő tapasztalatot gyűjtöttél. Hát még fogom még gyűjteni, tudom, igen. Ez így van, csak ez a gyerek kérdés, hogy én tényleg szeretnék, viszont én akarok apát, én szeretnék apát, de lehet, hogyha én már tényleg 42 vagy 43 is koromra találom meg, vagy tehát nem tudok már annyit várni, érted, hogy ami kialakítasz egy normális párkapcsolatot, nagyon nehezen leszek szerelmes egyébként, hiszen nélkül nem tudok párkapcsolatban lenni, ami kialakítasz egy párkapcsolatot, és elgondolkoztok a gyereken, lehet, hogy eltelik egy-két év. Nekem meg mennek a dolgok. Ezért gondoltam, igen, és láttam a Jennifer Anistonról egy cikket, hogy nagyon megbánt, hogy nem fogyasztott le, képzeljétek el, annak idején petesejtett, hogy ő mindenkinek azt javasolja, hogy minden nő, hogyha... De akkor most ezt megcsináltad, vagy nem? Nem, most fogom majd megcsinálni. Most fogok majd pont ilyen nőgyógyászati. Jó, nem menni. Akarok többet, nem, csak igen. Mert olvastam, hogy igen, aztán most nem tudtam, igen, hogy hol tartunk. Igen, ezzel kapcsolatban se akartam egyébként nagyon haknézni, csak felhívtak az egyik bulvárlaptól, hogy egy évvel ezelőtt ezt nyilatkoztam, és hogyha most nem nyilatkozod le ezt, akkor is meg fog jelenni, mert ez mennyi kattintás. Tényleg így volt. Jó, hát nem hazudok, ez így történt, és akkor mondom, jó, akkor elmondom, de egyébként szerintem senkit nem érdekel, vagy nem tudom. Egyébként milyen anyuka leszel, hogy látod magad? Nem tudom, hogy ti hisztek ebbe. A Lacinak van gyereke, neked is van? Neked is van, neked még nincs. Hogy a gyerekek megérzik azt, hogy valaki milyen ember. Én azt vettem észre egész életemben, hogy nem is azt mondom, hogy jó ember vagy rossz ember, de engem világéletemben szerettek a gyerekek, bármilyen idegen gyerekek is. És volt olyan ismerősömet, akik úgy nem szerették. Szóval, hogy én nagyon jól el vagyok a gyerekekkel. Gyereklelkű vagy. Igen, azért. Lehet. Igen. Szóval, hogy nekem lesz, hogy lesz egy gyerekem, nem azt mondom, hogy szét fogom kényeztetni, mert biztos fogom nevelni, de hogy én biztos ilyen gyerekesebb leszek vele, vagy nem leszek vele olyan szigorú, vagy hogy mondjam. Hallottam a Tomitól történetet, hogy a testvérednek ikergyerekei lettek, és ha minden igaz, akkor autizmussal születtek. Nem tudtuk, hogy autista, mert ugye ez az autizmus, ez 3 és 4 körül korba mutatkozik meg, de az még hagyja, hogy autista. Egy éves korba kiterült a testvéréről, hogy 4-es stádium Williams tumor van mindkét vesén az ikertestvérének, ez egy évesen derült ki, és 30 vagy 40 kemója volt a kislánynak, túlélte a rákot, volt egy műtétje, aminek a vesének, az egyik vesének a 25%-át távolították el, és képzeljétek el, hogy az a 4-es, 5-ös stádium azért az már durva, tudjátok. Nagyon durva. És most hallottam, most voltam kint hétvégén tesóméknál, hogy akikkel együtt feküdt a tesómék kislánya, onnan senki nem élte túl a gyerekek közül. Szóval, de ő igen. De ő igen, de ott voltak ott 15 évesek is, meg, na mindegy, okay, ő igen. De a Tomi mesélte, hogy amikor forgattátok az Édes életet, akkor állandóan agyhagyott rohanásba voltam, mert rohantál a gyerekekhez, igen, sokat vigyáztál, te rájuk, stb. Csodás. Erről meg azt tudom mondani, mert jelezted, hogy ugye nekem vannak gyerekeim. Igen. Egyrészt teljesen egyetértek veled, mert a gyerekek azok olyanok, mint a lakmuszpapír, tehát ők pontosan tudják, hogy az anya anyag, apa anyag, igen, vagy igen, sem. Ez az egyik. A másik, akiben megvan a vágy, ahogy benned megvan, az biztos, hogy jó anya lesz. Hát én nagyon-nagyon szeretném. Csak akkor milyen pasik kell ehhez? Hú, hát az a baj, hogy válogatós vagyok, vagy nem tudom, hogy válogatós vagyok. Na, leegyszerűsítem gyorsan. Tehát, hogy én úgy működök, hogy vagy van kémia, vagy nincs kémia. Biztos az ember, nyilván minden ember így működik, de én például nem tudok, én nem vagyok társfüggő. Én nem tudok úgy lenni egy kapcsolatban, hogyha nem vagyok annyira szerelmes, és nem tudok valakivel úgy együtt élni sem, és hogyha nekem mondjuk vége van egy kapcsolatomnak, akkor én nem ugrálok kapcsolatról kapcsolatra, mert vannak ilyenek is. És azt mondja, hogy annyira belekényelmesedtem ebbe, hogy így egyedül vagyok, és hogy meg ismerkedni, meg nem tudom, szóval, hogy én 20 éves koromban 3-szor voltam szerelmes, 20-tól 30-ig, 30-tól 40-ig meg egyszer, vagy másfélszer, vagy nem tudom, hogy, de inkább egyszer, szóval, hogy nem tudom, egyszerűen ezek hormonok. De ettől nem kell félni, mert én azt gondolom, hogy a szerelem az is egy kémia, ami azt gondolom, hogy 7 év után, vagy lehet, hogy még hamarabb egyébként elmúlik két ember között, és tényleg átalakul szeretetté, vagy kölcsönös megbecsülésé, de azt gondolom, hogy azok a nagyon erős érzelmek, vagy azok a hormonok, azok 1-2-3 év múlva lecsengenek. Szóval én elég racionálisan látom az érzelmi dolgaimat, és nem vagyok elkeseredve, hogy most mondjuk
Nagyon erős, szerelmes. Nagyon határozott, nagyon karizmatikus lány vagy. Nagyon ritkán látok ilyen nőt. Hát ilyen mellé milyen férfi kell? Ja, hát annak maga a tesztoszteron bombának kell lenni. De hát ez a... Nem, sajnos az nem. Ja, hogy az nem, nagyon, nem papucs. Pont, hogy még nála is. Gondolj bele egy erős nem mellé. Az a durva, hogy olyan pasikba voltam régenben, szerelmes, és ezért kezdtem el pszichológushoz járni, hogy tudatalatt olyan férfiakat vonzottam be, akik egy kicsit hasonlítottak az édesapámhoz, ez nem apa komplexus, hanem egy olyan családban nőttem fel, ugye, ahol hangosságok voltak, veszekedés, és olyan férfiakat vonzottam be tudatalatt, és ez a gyermeki énem, mert hogy ebbe szocializált, hogy ezt a bántást, meg ezt a nem fizikai bántást, hanem ezt a lelki bántást, lelki terrort, vagy tehát, hogy ilyenekhez vonzottam mindig, és ezért mentem el egyébként pszichológushoz, de egyébként ezeket már, képzeljétek el, ki tudom szűrni. Tehát voltam már olyan randina, hogy úgysem mondom, ez olyan, mint az exem, és már az első randiból megmondtam. Ügyes, ez már egy jó előrelépés. És muszáj volt elmenni, és tökre jól levezette nekem azokat a dolgokat. Figyelj, Évike, ő Évikének hív, hogy ezek a kötődési minták, igen, ezek kicsi korban, ezek így vannak, de ezeket át lehet írni, ezeket a kötődési mintákat, csak idő. Na. Megtudtunk mindent, sőt, néhol még egy kicsit többet is annál. Nem beszéltél túl sokat, ez nem igaz. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Én is köszönöm a lehetőséget. És szerintem mindannyian örülünk a lakásodnak. Így én is. Igen. Nagyon szeretem. És még van két kiskutyám, azt elfelejtettem, ők is élvezik. És a lakás is nagyon klassz, de emeljük a tétet. Én azt kívánom, nő a nőnek. Légy házas. Jaj, jó, most sose leszek, csak max gyerekem. Én a házra gondoltam, háztulajdonos. Ja, jó, értem. Nem, jó, mindkettőre. Értem, jó. Köszönjük szépen még. Köszönjük, hogy itt voltál. 98.6 Manna FM. Élet, öröm, zene. Iratkozz föl, nyomd be a csengőt, és azonnal értesítést kapsz új tartalmainkról.